Hol vannak a monsterek? Fasz. Én most még ittam volna egy monstert, meg annyira tele van a fasz. És nem akarsz aludni? Már nem akarok aludni, hogy egyszer aludtam már, elegem van. Elég volt az 5 perc alvás. Hogy volt egy óra, amikor 1 órát ért, és most van 16 perc? Ja. Fél óra. Ha fél óra, akkor mehetünk tovább 1000 kilométert megint. Na, 15 perc múlva beérünk Daklába. Azt hittük, hogy soha nem fog ez megtörténni. De vannak csodák, úgy néz ki. Megnézzük, milyen város. Jól indul az eleje. Elég menő út. Igazából Marokkó vége, és az utak azok valami fenomenálisak. Jó nagy bekötő út van. 15 perc is beérünk a hotelba is. Szerintem fürdünk és alszunk. Úgy tűnik, hogy még kiképző táborba jöttünk. De elég fasza. Az üzemanyag az itt olyan 80 cent. Hallod, itt kellett volna kivenni egyet. Még nincs is kész. Ja, építik. Rendőrök. Ki van mögöttünk? Egy Afrika részedes. Ja. Most megy az Afrika milyen részer? Evo részer? Ja. Szóval brutál, hogy milyen gépekkel mennek. Szóval ők is Daklába szállnak meg mi is. Mindenkit ellenőriznek. Hát akkor... Én akkor kiszállok. Teget. És keresek egy innővalót, mert szomra. Üres minden már itt. Na, haladjunk.
mindenhol Shell van, csak még semmelyik nincs nyitva és üres. És csak érdekes, hogy 100 km vagy 200 km-ig nincs benzinkút, de utána egyből 3 egymás mellett. De hogy Egy tartályuk van. egy tartályuk van? Nem hiszem. Érthetetlen. Bamakós tábort már elhagytunk, az itt 15 perc előttünk. Itt vannak a Afrika részeresek. Nem menjünk be hozzájuk. Bamakós tábort már elhagytuk, 20 perc előttünk volt, de amúgy is már megtelt. Meg most szeretnénk Van helikopter. normális körülmények között aludni. Ez már majdnem ilyen Dakar szintű. Szerintem Dakarig mennek egyébként idén. Ezt mindegy, milyen autószalon lesz. Tessék? A Ford meg itt. Ja. Hatvannal lehet menni. Tudom. Ah. Amúgy nagyon sok rendőr van, de nagyon kedves mindegyik. Vagy ránk néz, és vagy kinézzük, már megsajnál minket. Na, ott van már város, vagy? Oda megyünk. Egyet tovább megyünk, egyet további városba. Nagy trafik volt. Elhitted a telefonodat? Nem látom sajnos a kommenteket, de mindjárt látni fogom. Az internet elég lassú. Most bírom nyitni a live. Arról próbálom, de nem bírom. De nem. Ide mentem rá. De nem a saját élőn van. De nem szóval hátrébb. Ja. Ja, most látom. Igen, behoztunk minden lemaradást, úgyhogy még turistáskodtunk is egy kicsit, már kérdezte. Szép utat, köszönjük. Merre jártunk? Daklába járunk. Most járunk Daklába, és itt fogunk ma megszállni. Igen, ez a félsziget. És holnap innen 300 km a mauritániai határ. Köszi. Már írta, akkor ez nem semmi. Úgy miért nem látom azon a kommenteket? Mert miért? És mit csinál? Gyalogos? Hát ne is így. Na,
itt nagyon érdekes dolgok vannak vezetés közben a városokban. Erre már rájöttem. Akkor folytatódik a tegnap esti városos. Csak most még világos van. Fúra úgy vezetnek, mint Indiába a videókon. Basszus, ez majdnem elbasztott. Meg lefogyott a élő. Hogy bírja az autó nagyon jól. Tehát most még van 3000 kilométeren körülbelül hátra, vagy 3500, ott számoltuk valami ilyesmi. Lehet, hogy 4, azt már fél lábbal is kibírja. De este ki kéne jönni pedig. Dacia van, ja, rengeteg Dacia van. De hogy nézem itt az összes taxi Dacia. Meg nagyon sok Toyota és Nissan amúgy. Figyeld. Jaj, itt mindenki rohan mindenhova. Halló? Integetnek, halló? Visszaintett a néni. Nem jövünk vele haza, ott hagyjuk, eladjuk. Figyeld, jaj! Majdnem összetörte a két Dacia egymást. Igen, így. Vedd fel az ütemüket. Nem tudsz más csinálni, csak igazodsz hozzájuk. Figyelj, itt a Mick Mac hamburgeres. Na, itt biztos van teve burger, figyelj! Végez, jaj! Jaj! Ja, és semmelyik motoron nincs világítás, de éjszaka sincs. Tehát a tegnap éjszaka, amikor én vezettem, folyamatosan ilyen motorosokat kerülgettem. Szembe is jöttek, de az én sávomba szembe, mellettem. Nem értem, minek van zebra egyáltalán, vagy bármilyen keresztlábla.
első motor, amin van világítás. Igen, mi is burgerre hajtunk, csak az a baj, hogy most többen is mondták, hogy rosszul lettek, és nem szeretnénk 2-3 napot szenvedni. Tehát valószínűleg ki fogjuk hagyni. Csak a szánk nagy. Azaz, jó csinálod, Betfelbe, gyerünk. Nyomjad, húzd be. És ha összetörik, már összetörik. Mi? Nem normális. Nem, de nyomjad, te neked kell erősebbnek lenni. Mert ha nem, akkor... Azaz, jaj! Ó! Na, megy ez. Itt valahol jobbra. Ne villogjál. Hova jöttünk? Nem tudom, hova jöttünk, basszus, itt lesz a szállásunk, az kemény. Ott az autót azt esek ki is pakolják. Kilő. Ne bassz. Ezt én nem hiszem, hogy itt van. Hát én sem hiszem el, hogy itt van, de Képen nem így nézett. képen nem így nézett ki, itt menj be balra. Akkor az óceánparton alszunk a kocsiba. Nem tudok mit csinálni, igen, balra. Felmegyünk, lefürdünk. De hol állnak a izé? Nem tudom, hol állnak. Fogalmam sincs, hogy ki hol volt. Ez egyet tovább kellett volna? Aha, egyet tovább kellett volna. Itt jobbra. Húha! Hát de ezt írja a GPS, és itt egy balos nyomja. Menj be! Ott. Na azért mondom, behajtani tilos valami, az látod. De itt nem számítanak a táblák szerint. Itt vagyunk. Aha, itt egy jobbra. Ott. De a kód, hol a szállás? Ja? Ó, basszus. Ez kemény lesz. És itt fogjuk hagyni az autót. Ó, geszi. Itt is behajtani tilos van. Az nem behajtani tilos, hogy megállni Látod? tilos. Itt áll az Audi, és itt áll a Húha. De megállni sem tudom. Itt az asszomás. Ne ide mész kapu elé. De nem adjuk, hogy hol Hello. Köszi. Ide parkoltok? Hát hova? Itt lesztek a szállodában? És nem szártok, hogy kipakolják a kocsit? Hát most is ki van pakolva. Van itt egy suli, szomszédban rendőrség. Oké. Akkor megállni, nem? Ja. Hazályok, hogy nem látok. Igen? Én a helyetekben nem merném mondjuk itt hagyni a kocsit. Kap be. Te itt hagyod? Azért annyira nem jó környék. Azt a mindenit. Most írják nekünk a live-ba, valami, nem tudom mi a faszról beszélnek, de valami nagyon ilyen nyomik, hogy itt voltak valami zasztalások. Ismeritek őket? Hát állítólag voltak itt, de felejtsétek el. Igen? Hazavitték őket tréleren. Hazavitték őket tréleren? Már a popon azt mondták, hogy minket hazavitték. Ja. Az még a live-ba is rólatok beszélnek nekünk. Ciao. Sziasztok, lehet, hogy összekentelek. Ja, hát. Feri. Zoli, hát követjük egymást, hogy ilyen nem Ja. De figyeljetek már, nem akartok olcsón egy jó követ, figyelj! Haversác. Hallod? Arról olcsón érted? Ez amúgy tényleg kvarc. Kivéve az a belső, amit cukormáz. De ennek nem árulják fent ezeket a nyálarra oldódó köveket. Ó, geszi. Hát látszik valami. Hogy látszik? Srácok, szeretnek inni? Már live-ban vagytok még amúgy? Aha. Mondjad. Most ajándékba vigyétek már az összeset, úgy se isszuk meg. Mi Nem se? akarunk vele kínlódni. Minden, bármi. Mi se iszunk. Egy pálinkát hoztunk. Mi is annyit kellett volna, csak teledugdosták a kocsit és kiömlött most az egész, hogy bedugdostak. Ez amúgy nagyon finom. Azért nagyon jó volt. Ez nagyon jó volt, igen. Igen, azt úgy oldottuk, hogy megisszuk fröccsnek, és van Ja, színvilág akkor is most- hozzá. Mi rajángatunk. Nem úgy, ezt gondoltuk, de ezt el tudnám most engedni. Ja, én is Úgyhogy a elengedtem. startnál teledugdosták a kocsinkat, minden onnan pálinkával, ami egyszerűen szuper.
Csak most kiömlött az egyik, amit rossz helyre lett téve, és most kilöttem. És ki kéne pakolni, hogy nehogy más találja meg holnap. Én nagyon szarok, hogy kipakolják itt a kocsit. Hát mi azt csináljuk. Inkább itt pakolják ki, mint a Ja, mert nektek első estétek. Hát mi Spanyolba, de igen, mi Spanyolba voltunk hotelezni egy pár napig. Csak még garázsban. Ja, még garázsban. Úgy vezetünk a nézőiteket. Na, Már lenyomjuk, ha megállunk, meg pakolunk, ahol lesz a kutya. És sokan vannak, sokan követnek? nem. Ezren. Igazából mi barátok, családoknak hoztuk létre, és akkor jöttek ilyen mások is. Mi is több barátokat, családokat, És lehet 21 000? Jó nagy család. 25 25. nem tudom hánynak tudod. Ja. Mi is meglepődtünk volna. Mondta a Robi, hogy ezt kit érdekel az asztalával, mert mondom ki az, akit az nem érdekel. Ja, menő. Na jó, van, mi is elköszönünk, aztán megyünk lefeküdni, meg fürdeni, pakolni. Annak a kerekei kicsit le vannak engedve. Az a gép egy ide ott lehet. Igen. Majd holnap bejelentkezünk. Sziasztok!